A pilates lényege, hogy egy teljes testet átmozgató tréning, amely fejleszti az egyensúlyérzéket, növeli az izületek mozgékonyságát, erősíti és egyúttal nyújtja is az izmokat, ezáltal rugalmasabb, feszesebb és mozgékonyabb testet eredményez. A más mozgásformákhoz képest annyiban eltérő, hogy a gyakorlatok kiindulási alapja az erőközpont, ami a bordák alsó részétől a medencéig terjedő szakasz, és az erőközpont használatával indítjuk mindig a gyakorlatokat. Eltérő abban is, hogy más a légzés. A légzés mindig a mellkas alsó, oldalsó és hátsó részébe történik, és abban is eltérő, hogy elsősorban mi a mély izmokat dolgoztatjuk meg. A pilatesnek az egyik leglényegesebb pontja, hogy igyekszik kialakítani és megőrizni az anatómiai S gerincgörbületet, és ebben segítenek a mély stabilizáló izmok. Ezeknek az erősítésével tudjuk kialakítani a helyes testtartást, később a mozgásokkal, a mozdulatsorok gyakorlásával izoláltan, elkülönítetten tudjuk mozgatni az izmainkat, és ezáltal jobban tudjuk növelni a testtudatunkat. Maga a mozgás Joseph Pilates nevéhez fűződik, aki még a 19. században született, gyerekkorában nagyon beteges kisfiú volt, ezért a szülei ösztönözték arra, hogy sportoljon, tréningezzen. 14 éves korára annyira sikerült megerősíteni fizikailag a testét, hogy már modellként alkalmazták, majd a későbbiekben Londonban önvédelmi sportot is oktatott. Az első világháború idején internálták, és a fogolytáborban a bajtársakat kezdte el edzeni a saját mozgásmódszerével. Később, miután visszatért a Németországba, akkor a balettáncosok körében már igen népszerű volt, és ezt követően a második világháború előtt emigrált az Egyesült Államokba, ahol stúdiót alapított a New York-i balett épületében, és elsősorban ott is a baletttáncosokat oktatta, de innen indult el aztán a mozgás a hódító útjára. Későbbiekben mellőzötté vált, és a 90-es évek közepétől fedezték fel újra. A pilatesben lényeges, hogy a harmonikus, ideális testet és izomegyensúlyt képesek vagyunk a mozgások, gyakorlatsorok által kialakítani. A hétköznapi életben ugyanis bizonyos izomcsoportokat túlzottan megfeszítünk, azok görcsösé válnak, ezáltal rövidülnek, bizonyos izomcsoportokat pedig nem használunk, ezek elgyengülnek és megnyúlnak. Ezt segít összhangba hozni a pilates, azáltal, hogy stabilizáljuk a mély izmokat, ezáltal javítjuk a testtartásunkat, meg is erősítjük ezeket a mély testet tartó izmokat, és a gyakorlatsorok során a megrövidült izmokat megnyújtjuk, a megnyújtott izmokat pedig feszesítjük, ismét rugalmasítjuk. Az izom egyensúlynak a megbomlását tipikusan a hátfájás tünete jelzi, mert a stabilizáló izmoknak az a feladata a törzsünkben, hogy tartsák a törzset, tartsák a gerincet. Ezek az izmok azonban, ha elgyengülnek, akkor a mozgatóizmok veszik át a szerepüket. A mozgatóizmoknak viszont elsősorban a végtagok mozgatása a feladata, nem a test, a törzs tartása. És ezt próbálja egyensúlyba hozni a pilates, és ezáltal rugalmasít, feszesít, mozgékonyabbá is tesz.